Szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok! Ezúttal a diszgráfia, diszlexia a tanulásban a téma. Egy-két érdekességet mondok, mielőtt a nyelvtanulás, a nálunk lévő nyelvtanulási lehetőségre szeretnék majd utána kitérni. Mármint arra, hogy diszlexiával, diszgráfiával érdemes-e, milyen módon érdemes tanulni nyelvet. Tehát előtte egy-két érdekesség: diszgráfia, diszlexia. Ez a tünet, vagy talán inkább pecsét, amit nagyon gyakran rásütnek, főleg gyerekekre, ez nem minden esetben diszlexia és diszgráfia. Nagyon sok esetben egész egyszerűen energiahiányról van szó, ami figyelemhiányt, két agyfélteke harmonizáció hiányról lehet szó, ami szintén koncentrálási pillanatnyi képtelenséget, tehát pillanatnyi koncentrálási képtelenséget jelenthet. A legtöbb esetben 21 éves kor alatt a diszgráfia és a diszlexia, illetve a diszkalkulia az energiaszint megnövelésével és a két agyfélteke harmonizációjának a megnövelésével, tehát a rendbehozatalával teljes mértékben, tehát általában teljes mértékben vagy nagy részt rendbehozható. Tehát 21 éves kor alatt ne fogadja el automatikusan egy szülő, hogy a gyereke diszlexiás, diszgráfiás, vigye el egy olyan szakemberhez, akár hozzánk, akár máshová, ahol az energiaszintjét meg tudják növelni, illetve a két agyfélteke harmonizációt is rendbe tudják hozni. Ez nem olyan nehéz egyébként általában. 21 éves kor fölött, tehát a felnőtteknél pedig már nem mulasztható el a diszlexia, diszgráfia, ha valóban erről van szó, tehát nem csak egy energiahiányról, vagy két agyfélteke harmonizáció hiányáról, hanem inkább azt mondom, hogy csökkenthető szintén az energiaszint megnövelésével, illetve a két agyfélteke harmonizáció segítésével, tehát csökkenthetőek azok a nehézségek, amik az olvasásban vagy a tanulásban általában fennállnak ezeknél a felnőtteknél, tehát akik diszlexiások, diszgráfiások, diszkalkuliások. A másik kérdéskör, hogy hogyan lehet tanulni nálunk vagy máshol másmilyen módon, akkor, ha az embernek valamilyen disze, úgymond valamilyen disze van. Hát nézzük a diszgráfiát, diszlexiát, ugye a számolás, a diszkalkulia az nem feltétlenül van összefüggésben a nyelvtanulással. Több jó hír van ezzel kapcsolatosan. Az egyik az, hogy ha tétában fogadod be a tananyagot, akkor tulajdonképpen hallgatod a tananyagot, hiszen ugye csukva van a szemed, tehát itt semmilyen jelentősége nincs az olvasási készségnek, illetve az írási készségnek, az íráskészségnek sem. Tehát éppen úgy tanulsz, mint a gyerekkorodban 6-7 éves korod előtt, nem írtál, nem olvastál többnyire, egész egyszerűen hallottad a beszédpaneleket, kifejezéseket, mondatokat, szavakat, ezeket összekötötted a jobb agyféltekét segítségével a bizonyos külső ingerekkel, ezeket elraktároztad, aztán utána már is elő tudtad hívni, és ragyogóan tudtad használni, anélkül, hogy olvasnod kellett volna, egyebek. Most ugye nálunk a tanulási folyamat az valóban, illetve ténylegesen ugye tétában folyik részben, úgyhogy itt a beépülésnél abszolút nem fontos, hogy ezekkel a diszekkel rendelkezel esetleg, úgyhogy ugyanúgy tudsz tanulni, mint hogyha ezek nem lennének. Illetve van egy másik aspektusa nálunk a tanulásnak, vagy másik állapota, ez nem a téta, hanem az alfa agyhullám. Az alfa agyhullámban már olvasol a tanfolyam alatt, tehát amikor alfában vagy, akkor valóban írott szöveggel foglalkozol, tehát olvasol. Viszont az a jó hír ezzel kapcsolatosan, hogy az alfa agyhullámnak az egyik nagyon fontos tényezője, amit mi kihasználunk, az az, hogy a képként való rögzítés, tehát akár egy szövegnek, egy mondatnak, szónak a képként való rögzítése az nagyszerűen működik. Tehát a fotomemória, a képként rögzítés az alfának a sajátja, ez támogatja a beépülést, tehát egy idegen nyelvű szót nem betűnként fogsz tudni elolvasni, hanem képként tudod
memorizálni, illetve azonosítani. És ugye az olvasási nehézségnél általában azt úgy szokták definiálni a hallgatók, akik hozzánk jönnek és őket megkérdezzük, hogy hát ez azt jelenti, hogy tehát mivel fölcserélnek bizonyos betűket az egyes szavakban, ezért nehezen azonosítják, de abban a pillanatban könnyebbé válik a feladat, amikor egy egész szóképet egyben emelek be, vagy egy egész mondatképet egyben emelek be képként rögzítve. És az angol nyelvvel kapcsolatosan különösen jó hír, vagy hát speciálisan jó hír, hogy az angol az egy képolvasó nyelv, tehát kimondottan könnyű úgy tanulni, tehát így képként beemelve szavakat és nem betűnként megjegyezve az egyes betű sorrendeket. Én nem éltem kint Angliában, én úgy tudom szakemberektől egyébként, hogy Angliában eleve képolvasó módszerrel tanítják az angol nyelvet, tehát még sokkal inkább alkalmasabb, tehát vagyis, hogy megkönnyíti ez a jellemzője az angol nyelvnek a diszlexiával bíróknak a tanulást. Úgyhogy én összességében azt mindenkinek mondani, hogy egyrészt tanultak nálunk, tehát volt több diszlexiás, diszgráfiás hallgatónk, nagyon jól ment nekik a tanulás, tulajdonképpen ugyanolyan sikeresen haladtak, mint bárki más. Biztatok mindenkit, hogy ha ezekkel a diszekkel rendelkezik, ettől függetlenül nyugodtan tanuljon, akár bátran keressen meg minket, és elmondjuk, megismertetjük a folyamat részleteivel. Úgyhogy sok sikert mindenkinek a tanuláshoz általában, és nagyon szép napot kívánok nektek, szép nyarat, látjátok, hogy itt mögöttem szépen süt a nap, úgyhogy örülök, hogy meghallgattatok, sziasztok!